Tom Cruise, Kautsky Armand. Cocktail. Magyar hangok. Hegyi Barbara, Szacsvai László, Tolnai Miklós, Simorjai Emese, Verebélyi Iván, Balog Emese. Hazánk védelmezői égmenet. Szállj már! Szevasz! Gazdagulj meg! Légy szevasz! Szevasz! Zene Peter Robinson. Magyar szöveg Patarica Eszter, hangmérnök Vardányi László, rendezőasszisztens Váradi Eszter, vágó Kocsis Éva, gyártásvezető Miklai Mária, szinkronrendező Rehorovszki Béla. Hogy csináljunk egy ötletből 1 milliót? Oda nézz, Mike! Látod azt a nagyvárost, Ecskés? Hát ez a nagyváros egyszer a miénk lesz. A tiéd meg az enyém. Nem mit szólsz ehhez? Rendben. Igen, okos vagy. There has to be a crossroad, a place to draw the line. And it comes down to the question, what is there to why and why? Fényképezte Dean Samler. A forgatókönyvet saját regénye alapján Heywood Gould írta. Forgalmazza az Intercom. A filmet rendezte Roger Donaldson. Vernon Jackson, Martin Boulevard a következő megálló. Hé! Beth bácsi! Vigyázz, mert a végén még hexin súszkasz. Miattam ne aggódj, öregem. Ne? No csak, hát leszereltél végre. Hogy vagy? Remekül, mindig készséggel állok a környék özvegyasszonyának szolgálatára. Te nem változol, Beth bácsi. Oshat sör egy rozsdás csapból. Ha tudnátok, mennyire hiányzott. Lehet, hogy sokat változtál, de az agyaraidat ezek se törték le. Arra hiába vársz. Megőriztem a lakásodat. Kiadtam 2 úri gyereknek. Imádták az anyád bútorait. Azt mondták, hogy olyan eredeti. Még ma is emlékszem rá, mikor lefoglalták őket. Hát igen. És most mihez kezdesz? Milliómos leszek. Addig is megkérem megdagelt, hogy adjon munkát, míg vársz. Hogy képzeled? Az apád elégedett volt vele?
Na és az ízületi gyulladása? Eltartott egy családot, neked is ez lesz a dolgod. Nem, nekem nem. Én nem esem ebbe a csapdába. Egy szép napon minden férfi arra ébred, hogy családja van. Hogy kerülnek ide, a múltkor még nem voltak itt. Tudod, az életben a dolgok, a jók és a rosszak is csak úgy történnek veled. Nekem beleszólásom lesz a dolgaimba. Látod, ez biztos. $1 fizetsz a sörért. Tessék? Az unokaöcséd, aki megtért a haza szolgálatából, nem ér meg neked egy ingyen sört? Jótékonyságból nem lehet meggazdagodni. Hát akkor hogyan? Kapsz tőlem egy jó tanácsot, ingyen és bérmentve. 25 éve még sosem fizettem italt senkinek, igaz, Eddie? Hát, ezt tanúsíthatom. 69-ben kupát nyert a New York-i profi baseball csapat. Erre Eddie csapkodni kezdte a bárpultot, azt követelte, hogy fizessek egy rundot sört mindenkinek. Na mondd meg, mit tettem? Rám sózott egy bottal, majd kiütött a szemem a helyéből. Te így keresed a pénzed? Hajtasz, gondolkodsz, nyüzsögsz, aztán megaradsz. És nem barátkozol. Nem bízol senkiben. És tuti biztosan te légy a legdörzsöltebb, ha pénzről kerül szó. Hát nem tudom, bácsikám. Ez nem hangzott túl szórakoztatónak. Nem mond. Ha szórakozni akarsz, menj mulatni. Előbb szerencsét próbálok a városban. Nosza, fiam, ebből stílusosan bejuthatsz New Yorkba. $10. De bácsikám, áztasd el Edit a költségemre. Eddie, ennél fürgébbnek kell lenned, öreg. Én mindig is a Wall Street-en akartam dolgozni. Olvasom az újságot, tisztában vagyok a napi fejleményekkel. A siker érdekében bármit elvállalok. Ez dicséretes, Flanagan. De mi csak diplomásokat foglalkoztak. Én nagyon gyorsan tanulok. Csak vesztegeti az idejét. Felejts el ezt az utcát. Nem. Nincs szükségünk önre. Próbálkozzon a reklámszakmában. Ösztönös érzékem van a reklámhoz. Úgy értem, első pillantásra megmondom, mi a hiba benne. Hozzánk, Flanagan úr, komoly ajánlólevél kell. A közgazdasági diploma alapfeltétel. A hadseregnél is sokat foglalkoztam, ilyesmivel talán segítségére lehetnék. Nekünk egy belevaló, képzett ember kell. Esetleg úgy 6 hónap múlva, de... Másfelé kellene próbálkoznia. Rossz helyen kopogtat. Iratkozzon fel a Makacs és listára. kitartó vagyok, nem ismerek nemet. Sose adom fel. Egy csapatban akarok dolgozni. Szóval, mit gondol? A szakmai önéletrajza egyenlő a nullával. Szívesen kezdek lentről. Túl magasra tör. Bármit vállalok. Nincs elegendő tapasztalata. Nekem kell egy állás. Nálunk a képzettség számít. Diplomája van, előbb tanuljon tovább. Kisegítőt keresünk. Zárva a bár, haver. Tudom, a főnököt keresem. Miért? Hajszál volt a fasírtjában? Nem, hanem munkát keresek. Értem. Te akarsz hajszálat tenni más fasírtjával. Lapátra tettek? Egyelőre csak keresgélek. Valami nívósabb munkát. Coughlin törvénye. Bármi más, az mindig csak jobb lehet. Coughlin törvénye. Douglas Coughlin, logikai negativista. A 20. század vége felé virágzott, felállított néhány törvényt, amire a világ fittyet hányt, és ennek még megisszák a levét. Én volnék. Dolgoztál már bárpult mögött? A nagybátyám, szakmabéli. Tudsz véres szemet keverni, kedves, hogy is hívnak? Brian Flanagan, nem. Sajnos még nem volt hozzá szerencsém. Na és a vodka, martini, pernod, spritzel? Gyorsan tanulok. Dobtál már ki 200 kilós pszichopatát az ajtón? Ki tudnád dobni, ha muszáj? És egy 50 kilós túlpörgetett balerinával mihez kezdenél? Kinyitnám az ajtót, és 6 piruettezzen ki. Ez csupán ízelítő a rád váró feladatokból, ifjú barátom. Ez Manhattan legdivatosabb bárnegyede.
Készen állsz a csúcs meghódítására, kedves ifjú Flanagan? Majd csak megoldom valahogy. Kap már össze magad még, egy matkapodikot kérek. Hé, mi lesz, öcsi? Négyen várnak rám, nem mennek oda 3 pár itallal. Már is. Egy viszkit szódával, egy vodkát, jéger, egy gin tonikkal és egy bársony kalapát. Én nem ezt kérem. Mit kértél? Egy elrét, egy tuborgot és egy kuba librét kérek. Mit még egyszer? Egy tuborgot és egy kuba librét. Igen, adom. Nem zárásból szeretnék tudni a rendeléseket. Két viszkit és egy gin tonikkal. Vladimir! Talán leharapjam a kubakját? Ahó, öreg! Az Isten szerelmére add már azt a kuba librét. Kaphatnék egy pohár vizet? Á, nem tudja, hogy kell csinálni. Elnézést, kaphatnék egy orgazmust? A lajhár ehhez képest gyorsan ad. Te szemét! Miért nem kértél egyszerűen egy kólát rumba? Meddig várjak még? Egy dupla konyakot. Hé, egy szavír! Egy frejertákot. Egy dingelinget! Fehér boromat. Mi? A szavírámat! Tojáslikőr! Egy rohadt A rendelésemet akarom. Jól van! Jól van. Mondja, uram, mit is kért? Egy martinit. Abban mi van? A pincércsajoktól 10% jár neked. Nem értemlem meg. Sűrűn pénzelnek a lányok, te lökött. Ne haragudj azért a szemétért. Miért? Én szemét vagyok. Hm? Szereztél egy új tanítványt? Jó így, szépségem. Hé, te buvárbéka. Nagy tehetség az, aki belőle pénzt képes kihúzni. Gyere vissza, jövő kedden van egy üres helyem. Vegyem úgy, hogy állást ajánl? Aha. A pincérnek gyűlölnek. Várd ki, míg lapos tetűt kapnak tőled. Majd megtudod, mi a gyűlölet. Itt kell beiratkozni. A mai előadáson a pénzkeresletet fogjuk taglalni, különös tekintettel a pénzszorzóra. Össze kell adnunk a készpénznövekedést, letéteket, tartalékokat és bankkölcsönöket végig az egész rendszer folyamán. Így egy végtelen sor összegét kapjuk. Összeadva a készpénzt és a letét növekményt, az 1 plusz CUR per CU plusz RE képlet alapján A csapos alapvető fogása, hogy a kevesebb, az több. Kevesebbet töltesz, többet zsebelsz. A főnök jobban jár. Te is jobban jársz. És a vevők? Tekints a vevőre, hogy a gátfutó a gátra, ez a célba jutás eszköze. Káprázatos égcirkusszal és szédületes palactrükkökkel kábítjuk őket. Többféleképpen lehet hűíteni a vendégeket. A rövid löket, a hosszú löket. A jéghegy, a tavaszi olvadás, a sékerrázás, a sumáktöltés, mindent meg fogod tanulni. Igenis. Obi-Wan. Gyerünk, hölgyeim, kezeket a pultra. Jól van. Felkészülni? 1, 2, ráj! Na és ez mit jelent? Mit jelentene? Semmi. Semmi. Na rendkívül kifinomult csapos. Milyen karszobás volt. Gyerünk, ide a fiákat! Ma este sokat akarok keresni. Igen? Köszönöm. Á, szóval ezt tanulod az egyetemen, igaz? Nem. Jól csinálja, mi? Mi van a sörökkel, Ráj? Nem talán. Ez az! A játék neve Asszony. A kis drágák lihegve bejönnek, és epekedve vadul kalapáló szívvel lesik a jóképű mixert.
A nők mögött utálatos, perverz alakok, akik felváltva nyúlnak a slicükhöz és a tárcáikhoz. Nyerd meg a nőt, és tiéd a pénze. Hű, öregem, te már is befűzted őket. Nyíltak a blúzok, és felcsúsztak a szoknyák. Ha már a bugyiuk színét is látod, biztos revetted, hogy te vagy a nyerő. Ha mellettem maradsz, sztár csinálom belőled. Kösz, öregem, de hadd legyek őszinte. Ezt a melót csak részidőben üzöm. A kereskedelmi főiskolán tanulom az üzletvitelt. A bölcsesség és igazság kutatója. A gyakorlati tapasztalatok megszerzésére ennél nincs jobb hely. Amerika egyik jövendő nagymenőjére. Én maradok a sörnél. Itt csak reggelihez jár sör. Itt ki vagy véged. Tudom, hogy önökben egy csapat kezdő nagytőkést tisztelhetek. Legtöbbjük a gyors meggazdagodást keresi, ez amúgy vonzó fogalom, vagy a befektetési bankszakmában, vagy egyéb társadalmilag hasznos területen. Mindazonáltal bizonyos idejét múlt készségek, mint például az olvasás vagy az írás, továbbra is a tanterv részei. Így első házi dolgozatként írják meg, kérem, a saját nekrológiukat. Na, nem mintha a halálukat kívánnám, egyelőre legalábbis. Brian Flanagan. A neves szenátor, nem, a milliómos kormányzó. Brian Flanagan, aki önerejéből jutott a gazdaság és hírnév csúcsaira, és aki iriggyé tette volna még magát, Rockefellert is. Meghalt. Tegnap reggel 99 éves korában, miközben 7. feleségével, a 18 éves Heidivel szeretkezett. Az asszony annyira kimerült, hogy a helyi kórházban ápolják, és sajnos a temetésen sem lesz képes megjelenni. Félévi vizsgadolgozatként válasszanak ki egy önöket érdekelő üzletágat, és készítsék el annak mindenre kiterjedő fejlesztési tervét. Részletesen tárgyaljanak olyan kérdéseket, mint a tőkésítés, a működési költségek, a jövedelmi kilátások, a piackutatás és költségelemzés. Kéking 5. sor, ébresztő! Figyelj, neked szóltak. Végre fény dereng fel a Bamba képén. Hol tartottam? Feltűnően ágyba csalogat egy kihívó szempár. Ott a pultnál. Nehogy bedől neki pajtás, ott jön mögötte a fény. Miért mondod ezt, hát? Én minden alkalommal igenis beleélem magam komolyan a dologba. Te tekén rólad örökké rakorok. Na megbocsátod, hogy téged azt találtak jakas. Flanagan, idő. Az Istenit. Viszlát! Brian? Az üvege? Ja. Brian? Igen? Zálasig próbálj befutni, jó? Megteszem, ami tőlem telik. Rendben? Szexuális frusztráció. Azt kértem, hogy készítsenek egy fejlesztési tervet. Bár látszólag egyszerű a feladat, mégiscsak egy szóval jellemezhetem a munkájukat. És ez a csőd, a teljes csőd. Többen jól kiismerik a jelentését a jövőben. Például Ron Limaster. Hol van Ronnie Limaster? Igen, a kozmetikai cikkek mágnás, aki úgy remél vagyont szerezni, hogy púdert ad el ölelepeknek. Nesze, Ronnie, kapd el! Ügyes vagy. A kedvenc dolgozatom mégis Mrs. Sheila Rifkiné volt.
Mrs. Rifkin azzal töltötte az utóbbi 20 évet, hogy odakozmálta a férje vacsoráját, de most úgy döntött, a konyhaművészet pénzügyi támogatója akar lenni. Maga talán hozzá kíván tenni valamit? Csak azt mondtam, hogy kár izgulni emiatt. Mi a neve? Brian Flanagan. Hangosan, hadd hallják a többiek is. Brian Flanagan. Igen, Flanagan, Brian Flanagan, lássuk csak. Igen, Flanagan úrnak eltökélt szándéka, hogy forradalmasítja a bárüzletágat azáltal, hogy a New York-i kocsmákról alkotott saját elképzeléseit privilegizálná az amerikai külterki bevásárlóközpontokban. Árulja már el Flanagan, a posha csőrszagával kíván betörni a piacra? Vagy talán egy bunkó csapos és 3 unalmas részeg lesz az üzletei reklámja? Ön szívesen vállalna munkát nálam? Egy gyöngy került a disznók közé. A nagy álmodozó, aki nem viseli el a bírálatot. Olyantól nem is, aki ide bújik, mert képtelen boldogulni a való világban. Jól van, Flanagan. Meglátjuk maga, hogy boldogul a világban, ha innen kirúgom. Ki van rúgva? Egyetlen árva dolog sincs a professzor urak elméletei között, amit hasznosíthatnék az életben. Megértél a diplomára, ha erre rájöttél? Nem tudom. Lehet, hogy csak túl öreg vagyok a tanuláshoz. Jézusom. Muszáj találnom valamit, amihez kezdjek. Nyugi, tökéletes helyen vagy. Egy 90 centis mahagóni pultnál nincs jobb út a sikerhez. Ennek a bárnak az 1 kilométeres körzetén belül koncentrálódik a világ legnagyobb gazdagsága. Igen. De hogy jut odáig egy mixer? Hogy szerezhessen belőle? A mixer, fiam, a munkásosztály arisztokratája. Ha van hozzá elég esze, bármire viheti. Kín hemzsegnek a pénzesek, a jótétlelkek a balekok. És azok a gazdag nők, akik nem tudják, mire költsék a pénzüket. Te csak állj a bárpult mögött, és rád mosolyog a szerencse. Már láttam ilyet. Akarod, hogy folytassam? Jaj, nagyon kérlek. Sántőlő lesz, és egy arcbír szép, meg egy lófarok, mert csak úgy lóbok. Gózálás, csavargás, némi zajos főhogás, így élünk tovább. Álmomban látom már egy szép barna lány, ettől én öllökött leszek, pénseggére verek. Ez az érzés jó, belogni, mint egy ló. Oh, baby, ez az, ami nekem kell. Nem igazán méltóság teljes dolog így berúgni. Kiképzés alatt vagy. Kiképzés alatt? Mire? Hogy sztár lehess. Sztár lehess. Bármilyen szabadossá is váljon a világ egy férfi. Tudtam, hogy arról kiképeznek fognak valamire. megítélni, hogy Folyton. mennyit képes így. És egy nőre azt szerint teszel adás, hogy ő szereti a piát, vagy sem. Na gyerünk. Én nem bírom tovább. Dehogy nem. Egy sztár sose dobja ki a tacsot, vagy álljon el nyilvánosan. Igen. Te jó szagú úristen. Nincs semmi bajod? Ész még? Ugyanakkor lépcsőn legurulni megengedett dolog? Biztos nem kérsz egy szeletet? Reggelire? Ugye te viccelsz? Hát jobb ez, mint a véres szem. De nem másnaposságra. Colin diétája. Koktélok és álmok. Akár egy bárneve is lehetne. Szerintem tényleg ideje lenne önállósítani magunkat. Ahhoz pénz kell. Az a pénz, amivel a szent könyveid kecsegtetnek, de sosem juttatnak hozzá. Nagyon tévedsz. Csak tudnod kell, hogy olvast. Hé, figyelj! Egy vagyont kereshetnénk. Ezért jöttél New Yorkba. Én is ezért hagytam ott Queens-t. Optimizmusból, optimista meggyőződésből. Egy ilyen jelentéktelen dolog, mint a pénz, nem állhat az utunkba. Koktélok és álmok. Koktélok és álmok. Mindez rózsaszín neonból. Plik-plak, plik-plak, plik-plak.
Egy kicsit negédes, nem? De azért benne lennék. Igen, de én hogy állok az ifjú Flanagannel? Hát, talán nem jönne rosszul egy üzlettárs. Rendben, rendben. Fele-fele. Egy társ, aki megbecsüli magát 70-30. Persze, neked már a nyugdíjra is gondolnod kell, úgyhogy 60-40-ben megegyezhetünk. Az egészségre és a barátságra. Élet és szerelem. A jövőnkre. A jövőnkre. Vágjunk bele, tényleg vágjunk bele! Figyeljetek! Két ilyen sztár miért pazarolja a tehetségét egy ilyenek? Titkos hódoló! Nem is komolyan beszélek. Enyém a legmenőbb mulató a városban. Azt akarom, hogy dolgozzanak nálam. Híresek lesznek. Én 10 évig voltam már híres, úgyhogy fizessen meg. I got to hippie shake. Hé, gyerünk már, mire vártok? Én vagyok a világ első rocker költője. Érdekel, ez hülyeség! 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 A költeményem címe a végkövetkeztetés. Kezd meg a verset! A pénz még nem minden, mondják. Jól van, akkor hát mi? A szex? Ilyen a stopkoltó zseni! Szeretkeztél már valaha egy koldissal? Főj, de ocsmár! Hamarabb lefeküdnék egy Forradalom! felével! Tudjátok, a kormány megdöntése sok pénzbe kerül. Azá! Micsoda mélység! Művészet! Minél többe kerül, annál jobb! És ez a végkövetkeztetés! Hülyeség! Ki akar inni? Ki kér egy italt? Egy költőt akartok? Költő kell nektek? Én vagyok a világ legutolsó költőcsaposa. Látom Amerikát inni, koktélokat, amelyeket rázok vagy keverek. És Amerika kezd bűzleni a piától, amit mixelek. Egy tengerparti szerelem, a barackpálinka a mindenem. A Café Orientálnál kezembe megáll a bárkanál. Gyümölcslé és jég az alapja mindennek. Pincs-fisz nélkül semmi értelme az életnek. Édesek és csábítóak ezek az italok. Ha csak a nevüket halljátok, alvattok! Az orgazmus. El a kezekkel a portékámról. A végső aktus. A Singapore sling és a dingaling. A dingeling? Amerika kész behódolni az ízeknek, amiket nyújtok. De ha tényleg be akarsz rúgni, miért nem rendelsz végre egy slukkot? A bár nyitva! Én az
azt az orgazmust szeretném kipróbálni. Hányat parancsol? Többszöröset. Többszöröset? Akkor legjobb, ha türkiszkékkel indítunk. Elképesztően jól csinálják. Teljesen tűnisik. Szerelem, sötét vere! Nagyon jó. Muszáj, hogy lefényképezzelek. Minek? Hogyha befutsz, megjelenhessen a képed a pletykalapomban. Ó, igaz? Pártfogoltam, így fedeztem fel. Nagyszerű. Odébb állnak. Nem férnek bele mind a ketten. Isteni volt veled. Mennem kell. Kedd este? Kedden? Dolgozom. Na és? Majd a bárpult mellett kivárom a zárórát. Vagy egy mixer barátnője nem így szokta. Rendben. Szia! Menj be, mert tüdőgyulladást kapsz. Húzd be neki! Rugoljon előle! Kelj fel! Ne hagyd magad! Na, mi lesz már? Ütked magad! Nézd ezt a bócot! Ez a kripli $50 kerül, szóval mi az a remek ötlet, amire köpnöm kell? Nos, felméréseket végeztem, hogy mibe kerülne a koktélok és álmok létrehozása. Végül arra jutottam, hogy ha megtaláljuk a megfelelő épületet és saját kezűleg újítjuk fel, akkor 57 000 KP-val érdemes lenne belevágni. Amit egy jótékony tündér pottyant a küszöbünkre, hm? Nem, barátom. Mi keressük meg? A rávalót Jamaikában. Na de Brian! Ezt szeretem. A New York-i Jamaikában. Nem, uram, nem. Azt hiszem félreértett. A karibi Jamaikában. A múlt hónapban ott fotóztam, és találkoztam egy mixerrel, aki $300-400 keresett naponta. Naponta? És a közeletekbe se ért a tehetsége. Na, nem hiszek nektek. Télen a trópusokon, tavasszal New Yorkban. Egy motorizált mixerpár, mi? Bagóba kerül az élet odalent. Nincsenek adók. Dől a pénz, mint a pejva. 200 vagy 300 ezer után miénk a világ? 3 évig akarsz várni? Megmondtam. A pénzes angyalok New Yorkban vannak. Aj, hagyd már, ez lenne a nagy lehetőség. Hát persze. Fantasztikusan jól szórakoznánk. Ne mondja. Karla a neve? Korál! Angol! Korál! Korál? Igen. Miért hiszed, hogy ezeket a tyúkokat élettelen dolgokról nevezik el? Korálban nincs semmi, ami élettelen. Tüzes pipi, mi? Igen. Szép dobás volt. 10 dolcsi a vonal mögül. Rendben van, dobj, amíg elrontod. Kérlek.
Korán hol lakik? A 76. utcában egy emeletes házban. Amúgy az övé az egész ház. Ugye nem képzeled, hogy egyedül éldegél benne? Túl szép lenne. Láttál fényképeket? Pasikról? Igen. Nem. Már $30 jössz nekem. Te jó ég, tudom. A fiú elemében van, hölgyeim és uraim. A hölgy egész életében az ifjú Flanagannek tartogatta magát. Vagy csak eldugja a képeket, ha bevetésre. Oh. Nézd meg a gyűrűs ujját. Nincs rajta egy fehér karika a jegygyűrűjétől. Elegem, te paranoiás vagy. Tudod, ez a különbség. Egy futókaland és egy független milliómosnő tartós kapcsolata között. Én ezt nem ilyen dolognak tartom. Világos? Ez több, mint futókaland. Ez a lány át fog verni, öcskös. Kedves, hogy aggódsz. Már $50 jössz nekem. $50? $50. Fogadjunk $50-ból, hogy korán le fog feküdni valaki mással, még a hét vége előtt. Állom a fogadást. Mellé. Megvan, tessék. Hé! Szia, hogy? Remekülés, te? Tartsd meg! Kösz. Ryan! Mit kér? Egy csavarhúzó! Mit? Egy csavarhúzó! Visszavonok mindent. Te sosem leszel híres. Nagy kár, hogy nem tudtad befogni a szád a szexuális életünkről. Bár volt benne valami iszak. Tényleg lefektetted korát? Vissza kellett nyernem a pénzzel. Mikor tudtad, hogyan érzek irántam? Hogyan érezhetsz bármit is egy kefélőgép iránt, aki első szóra hanyatladja magát? Szívességet tettem, hogy levakartam rólad, mielőtt tönkretesz. Egy rohadt szemés trici vagy. Colin törvénye. Sosem mesélj egy nőről, mert bármilyen messze legyen is meghallja. Állj fel! Gyerünk! Nem bírod az igazságot. Hülyeség! Aljas húzás volt, amit csináltál. Mifelénk nem így bánnak a barátokkal. Ahonnan te jössz, ott még most is a múlt századi elvek szerint élnek. És nincs bujó ideben. Gyerünk! A személyzetre is ugyanúgy vonatkozik. Én nem dolgozom itt többé. Meg akarsz vágni, csak gyerünk! Egyszer még hálás leszel érte. Nagy szart leszek. Hey! Hey! Tropical dream melting in your hand. We'll be falling in love to the rhythm of a steel drum band. Down in Coca-Cola, Jamaica, ooh, I wanna take it to Bermuda, Bahama, come on, pretty mama, Key Largo, Montego, baby, why don't we go? Haver! Hé, haver! Szólítson csak nyugodtan. Barátomnak. A prospektusban valami ingyen koktélt ígértek, Pajtikám. Adjon valami a narancsos izét. Na, mi van, ég a ház? A barátnőm elájult a parton. Van itt valahol egy telefon? Nincs. Bocsánat. Szabad? Tudja, pezsgőté volt itt a tűzőnapon. Pezsgőt? Az befelé, ne dű, kifelé szennyvíz. De ugye rendbe jött. Nem lesz semmi baja. Lemenne valaki az irodába szólni, hogy hívjanak egy mentőt? Persze. Nyugi. Állítsuk fel.
Az orvos Itekakuánát ad majd neki. Nem akarok több innivalót látni. Ne aggódjon, attól jobban lesz. Segít majd hányni. Ne, én nem akarok hányni. Ja, Istenem. Azt hiszem, most hányni fogok. Ne, jól vagyok. Nem képes soha elhatározni magát. Hé, Brian, ideje indulna meregen. Kezd havaj. Hát? Viszlát? Izgalmas kaland volt. Ó, vigyázz magukra. Hé, lányok! Nincs kedvetek vízi biciklizni? Ismerek egy-két gyönyörű kis öblöt a közelben. Every life we have some trouble. When you worry, you make it double. Don't worry. Be happy. Márk, nem feledkeztem meg rólad. Semmi gond. Üdvözlöm az én szerény, ám de szégyenteljes intézményemben. Köszönöm. Hitvány és felesleges szolgálataimmal rendelkezésére állok. Csak azért jöttem, mert szeretném megköszönni, hogy segített tegnap. Kérem, na és hogy van? Darcy, enyém másnapos. Meghívhatom egy italra? Egy rum specialitásomra mondjuk. Inkább sört innék. Sört? Ezt már szeretem. Hello, fiúk, hogy mint? Még egyszer ugyanazt. Úgy tűnik, itt egész nap a becsípettek órája van. Igen, eltalálta. A nagy amerikai találmány a kapatos házas felek kikapcsolódására. Egy mixerfiú tele bölcs meglátásokkal. Nem egy, a mixerfiú. A faj legkiemelkedőbb példánya. Az alkoholikus New Yorkus. Wow! Tudja, ezelőtt egy cirkuszban léptem fel. Elnézést. Akar egy felnőtt férfit sírni látni? Hé, csapos úr! Tudna egy véres szemet mixelni? Semmi könnyes üdvözlés. Coughlin törvénye. Sosem utas meglepetés, sose veszítsd el a fejed. Ó, az én fiam, az én engedetlen fiam. Ugye klasszul néz ki a haverod? Úgy nézel ki, mint aki festeti a haját, és mérgével borotválkozik. Aki csak akkor képes erekcióra, ha jó irányból fúj a szél. Hát nem csodás. 2 éve nem láttam, és ott folytatja, ahol abba hagytam. Kérlek, ne molesztáld a vendégeimet. Egy daiquirit, ha lenne szíves, csapos úr. Ez a fickó mindent tőlem tanult. Ezt azért kétlem. Ne pazarolja rá a hűségét. Bálint napja után úgyis dobni fogja magát. Ne ösd mellé. Mondd, mi a fenét keresel te itt? Ez a fiú a legmenőbb mixer volt a 14. utcától délre. Ide bukott le. Nem értem, hogy lehet bukás, ha valaki valamit jól csinál. Köszönöm. Ezt kétségtelenül nem könnyű bebizonyítani. De vegyük ezt a mi hősünket. Már jó ideje nem találkoztunk, és én még sosem jártam ezen a helyen, de fogadni mernék, hogy egy sikerelemző kézikönyvet rejteget a pult alatt. Gyerünk, Flanagan! Tudom, hogy ott van. Nyertél. Voilà! Tudja, Flanagan egy álmodozó. Mindig is az lesz. Még nem jött rá, hogy előttünk csukva vannak az ajtók. Hát, ha ő kinyitja őket. Ahhoz el kell lopnia a kulcsot, szívem. Ez az, amit Coughlin barátunk képtelen volt megtenni. Hé, nincs már rá szükségem soha többé. Megcsináltam a szerencsémet. No csak. Egy piás rád hagyta a vagyonát? Majdnem. Képzeld, szerelmes vagyok. Ott. Az az én csodám.
Ki? Az az indián törzsfőnöknő, aki csak arra vár, hogy észrevegyék. Hogy mersz ilyen hangon beszélni a feleségemről? A feleséged az álmaidban. A valóságban. Tudod, épp nászutom vagy. Drágám! Gyere csak ide egy kicsit. Megnősültél? Ez igazi szerelem, ifjú Flanagan. Szerelem némi érdekből. A hölgy milliómos. Hol voltál? Már azt hittem belefulladtál a vízbe. Nincs olyan szerencséje. Brian Flanagan. Ő Kerry Coughlin, életen nagy szerelme. Hello. Szia. Egy kicserélt embert látsz magad előtt. E szép asszony szerelme megmutatta nekem az igazi utat. This magic moment, while your lips are close to mine, will last forever, forever till the end of time. Aranyos ez a Brian. Mióta ismered? Úgy 10 órája. Ott van. Bocsánat. Sosem jártam még ilyen vibráló hangulatú táncklubban. Gyere, törjük össze a parkettet. Nem igazán értem. Egyszerű. A lány egy gazdag nő, fél Manhattan a szüleié. És csak azért, hogy bosszantsa őket, elhatározta, hogy férjhez megy egy mixerhez. Szerelemből? Látszol. Érezted már, hogy most biztos találkozol valakivel? Tudod, amikor egyszer csak belépsz... A szerencsétlen szerelmesek szindróma. Nem. Na, mert nekem megsúgta az előérzetem, hogy itt össze fogok kapni valakivel. Tényleg? Hát még van rá időd. Hallod, de veled nagyon csúnyán elbánhatott egy nő. Miért muszáj mindig nőnek lennie, ha? Nem muszáj. A barátod az a, hogy is hívják? Na, ő is tehette. Mi az? A Coughlin-féle csáberről leperek rólad. Ha megismered, beleszeretsz akár a többi nő. Én nem vagyok olyan, mint a többi nő. Ezt elismerem. Persze én sem vagyok olyan, mint a többi férfi. Hát elég eredeti vagy. Még másnak nem bizonyulsz. Ha jó lesz, ha vigyázok a kivívott pozíciómra. Szóval én csak egy futókaland vagyok. Abban sincsem semmi rossz, tudod? Manhattan nem a szüleidé. Nem. Akkor az erényeidet részemről nem fenyegeti veszély. Legalábbis ma este. Gyere, versenyezzünk! Tell myself I want no more of a record again. The way I fought so hard and fast, think I've never been in love, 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 like I've never been in love, love, love. Here I go again. Heartache stay slow. You ain't got far to go. If you travel Jó reggelt! like be a pleasure cruise. Heartache stay slow. You ain't got far to go. If you travel smooth, like be a pleasure cruise. Oh, I love you so. I guess you know. Oh, I love you so. I guess you know. Oh, I love you so. I guess you know. Oh, I love you so. I guess you know. Yes, I guess you know. Mosolyogni? Szóval ez a hivatásod? Mondjuk inkább a rögeszmém.
Lakbére futja? Eljön még az a nap. Mindazonáltal most pincérnő vagyok a Jerry Deliben. Ismerem a helyet, a betonkugló hírhet otthona. Igen, azaz. Igen. Ne nézd meg, Nem is nincs hasonlít kész. rám. Ez az igazi éned. Nem is hittem, hogy ennyire a vesélyben látsz. Ki kéne próbálnunk egy olyat? Holnap? Van egy pasas, aki ezeket csinálja. Egyetlen pasas. Elég fáradt lehet. Igen, az is. Mégis minden reggel fel kell, megcsokolja a feleségét, és bemegy az ernyőcske gyárába, ahol 10 billió darabot nyomat ki ezekből évente. A fickó milliómos. Na és az, aki ezeket csinálja? Mit szólsz hozzá? Arról nem is szólva, aki ezeket csinálja. Ezeket a kis papírhengereket megint más csinálja. És mi van ezzel a cipőfűző végét védő műanyaggal? Ennek is biztos van valami idétlen neve. Fűzőszorító pöcök mondjuk. Csak az lehet, igen. Itt üldögélünk, és körülvesznek bennünket a milliómosok. Te 7 nap alá téve töröd a fejed, hogy lehetne sok pénzt csinálni, és közben kiszorulsz a fűzőszorító pöcök piacról. Jaj, szegény fiút már megint frusztrálták? Aki este dolgozik, az nappal a nagy lehetőségre vár. Munka után az emberek feszültek, hát iszogatnak. Tudod, ezért aztán egyre nyúlik a műszak. A nappalok egyre rövidebbek, az éjszakák egyre hosszabbak. És a végén az életük egyetlen hosszú éjszaka lesz néhány kómába töltött napos órával. Istenem! Aj, ne sajnáld már magad olyan nagyon Flanagan. Hé, számodra is van egy pöcök valahol, ami csak arra vár, hogy felfedezd. Megvár. Gondolod? Biztos vagyok benne. Just getting tired. I had to swallow my pride, and I had to run for the shelter of your love. Nem. Run for the shelter of your love. Run for the shelter of your love. Run for the shelter of your No, I'm a man, I don't like to brag, but it's been full and empty out here. It's been a drag. I know that I can run for the shelter of your love. Run for the shelter of your love. Run for the shelter of your love. Run for the shelter of your Szeretnék örökké itt maradni. Építenék egy kis kónyoltot oda lenne a parton. Én halat fognék és kókuszt szednék? Nem, majd én halászok, és én szedem a kókuszt. Nem. De. Nem, te rafiaszoknyákat vonsz, amiket eladunk a turistáknak. 3 fonat 2 gömb. Igen. És sosem megyünk haza. A gyerekeinknek is jól áll majd az afrofrizura. A gyerekeinknek? Parancsoljon, köszönöm. Hogy haladsz azzal a kis szőke cicussal? Hogy nekem mindig csak cicusok jutnak, neked meg egy herceg. Erre a kérdésre csak te tudsz felelni. Ez a srác fenomenális.
Egy nőkkel teli szobában mindig a legszegényebbet és a legbambábbat fogja kiválasztani. Ez az ember meg hülye. A felesége félmeztelenül szaladgál a parton, ő meg szentül hiszi, hogy csak napozik. A feleségemnek nem kell más férfi. Tudod, mit mondanak a 40-es férfiak szexuális hiúságára? Hogy ez a szenilitás első jele. Próbálj meg urrá lenni az irítségeden. Irítség. A fiú a védencem, mindent tőlem tanult. Ha rád hallgattam volna, már a diliházban lennék. Mindenek megvannak a maga korlátai, a többi biológiai kérdés, az a végzetünk. A bölcs öreg filozófus. Tudják, kétfajta ember van a világon. Dolgozók és svindlerek. Egy svindler sose dolgozik, egy dolgozó sosem svindlizik, és te, barátom, a dolgozók közé tartozol. Isten, a tanulom, én megpróbáltam kiverni belőled, de ez bele van ivódva a bevándorló véredbe. Nézd meg az elegáns koktéljaidat és ezt a ragyogó tiszta bárt. Téged, öregem, tényleg büszkeséggel tölt el a munka. Ez nem igaz. Profi vagy nem profi ez a mixerfilm? Látod, szeretnek. Figyelj, haver, ha azt hiszed, hogy én itt ragadok... Törődj bele, hogy proletár maradsz, akinek a pocsolyában állástól felánzik a lába. Ez a mázlista persze kifogott egy gazdag nőt. Mázlista? Neked sose sikerülne. 3 éve ismerem őt, mindenfajta döntésre képtelen. Ez a hely hemzseg a pénzes asszonyoktól. Íme egy mintapéldány. Gazdag és érett. Ő kívül áll a felség területeden. Biztos vagy benne? Nos, a hölgye minap már egyszer itt járt terepszemlét tartani. Talán csak volt egy üres negyedórája. Tudod, mi mindennel jár egy ilyen bombanőt legyűrni? Hivatást kell tenned rá az ügyvédeire, a cégtársaira, a hitelezőire, a szobalányára és a teniszedzőjére. Egész életemben ezt gyakoroltam. Hát... $50, hogy még a pulton innen sem bírsz hatni rá. Hűha, ez aztán a fogadás. Uraim, önök a tanúk, figyeljenek. Mademoiselle. Egy vodkát kérek jéggel és citrommal. De hölgyem, itt a trópusokon. Inkább igyon egy jus d'amour-t. Egy mit? A jus d'amour annyit tesz, mint a szerelem nedve. Friss gyümölcsökből készül, egy kis borral megöntözve. És higgy el nekem, ha azt mondom, hogy ez nem kevesebb, mint egy mutatós koktél. Elnézést, de az van írva a homlokomra, hogy dugjanak meg? Sajnos a kontaktlencsém nélkül nem látom. Maga mindig szörnyen magabiztos, ugye? Igen. Ez azért felcsigázott, mi? Úgy látom, a mi kis barátunk felsült. Várd ki a végét, ez még nem egy lefutott meccs. Mi szórakoztató lenne abban, ha azonnal hanyatodná magát, nem igaz? Legyen szíves. Elnézést. Lehet ennyit szemet, egyszer szeretném megérni, hogy önfeledten elhagytuk egy szívat. Tessék. Jó étvágyat, viszlát volna. Jó éjszakát, fiú! Viszontlátásra! Jaj, nekem! Forog vele a világ! Meg ez a hók is, hogy úgy imbolya! Gyerek haza ölben! De szép is lenne!
your love. Run for the shelter of your love. Run for the shelter of your love. Hello, Darcy. Jordan, hol van? Visszarepült New Yorkba, váratlanul, még tegnap éjjel. Mégis mit csináltál vele? Ryan? Oda bent vagy? Bonnie vagyok. Ryan? Gyere be. Szervusz. Megtaláltad a titkos búvóhelyet. A bárban árulták el. Egész nap körülötted forgott az eszem. Igen? Hazafele a repülő majd elmúlik. Az én bajomon ez a gyógymód nem segít. Ilyen hidegen nem küldhetsz el. Nem is tudom, mi történne velem, ha megtennéd, összeomlana a cégem. Fedezetlen csekkel fizetni. Ezt nem engedhetjük meg magunknak. Ugye nem gondoltad komolyan, hogy elküldesz? Ezek az italok azt hiszem jó ízűre sikerültek. Mostanában tőzsdézünk. Mi ezértek a legjobban? Tudok olvasni a sorok közt. És a kötvénypiacnak ez a lényege. Egészségedre. Egészségedre. Bevallom neked, sose hittem volna, hogy ilyen körítéssel látlak. Ne aggódj, a barátaimról nem feledkezem el. Kerry örege olyan luxusbárt finanszíroz nekem, amilyet még nem látott Manhattan. Pár héten belül nyitunk. Visszajössz velünk New Yorkba, és megteszlek téged főmixernek. Nagyon csábítóan hangzik, de más terveim vannak. Például mi? A Bonnie felajánlott egy állást. Vele megyek vissza New Yorkba. Kitartott leszel? Azt hiszed, ügyesen leráztad azt a kis szőkét. De közben majd megöl a lelkiismereted. Ha nem ment volna el, most térden állva könyörögnél neki. Úgy gondolod? Ha? Aha. És egy üveg Louis Trezbe fogadok, hogy Szent Patrik napján már nálam fog dolgozni. Egy $500 üveg konyakba? Ezt nem hagyhatom ki. Jó reggelt! Hozzá nekem egy pohár sárgarépa levet. Neked csárt, ha iszol. Nagyon egészséges. Minden Isten mérte reggel. Igen. Ne lépjen semmit, amíg nem mérte fel a raktárkészletet. Ennyi az egész. Már is küld el Harvey Dallasba. Igen. Jó. Tony, remek. Csodálatos vagy. Igen. 4 órán belül bent leszek. Ciao, Tony. Tony? Tony Scaduto a cégvezető? Igen. Azt hittem Mexikóban van. Pénteken megjött. Akkor végre beszélhetek vele. Azzal várjunk még egy hangyányit, drágám. Ne felejts el, este 7-kor értem jönni. A hajszálcsíkos öltönyben gyere, amit a múltkor vettünk. Rendben. Beszéltél már neki a piackutatási terveimről? Drágám, nem szeretném, ha azt hinnék, hogy a nyakukba varrom a barátomat. Mit érdekel ez téged? Te vagy a főnök. Ezek kitűnő üzletemberek, nem bánhatok velük iskolás fiú módjára. Ide hallgass. Nézd, még ha 6 hónapot vársz is, te leszel a legifjabb osztályvezető a cégnél.
Bízzál bennem. Mi lesz már? Mit azt narancsod az útból? Hogy fogok kiszállni innen? Ingadj le, haver. Jaj, ti limuzinsofőrök mindegyformák vagytok, csak álltok és vakarjátok a seggeteket. Gyerünk, mozdulj már! Mindjárt szívrohamot kapsz, ha így felhúzod magad. Hello! Szervusz! De örülök, hogy látlak. Szervusz, drágám. Isten, találkoztunk. Jó estét! Jó estét! Fantasztikusan jól nézel ki ebben a kabátban, nagyon jól áll a színe. Drágám? Kíváncsi vagyok, milyen lesz a kiállítás. Ezek a modern művészek olyan gyakran csalódást okoznak az embernek. Bizony. Szívesen látnám ezt a képet a hálószobában. Döbbenetes, milyen elképesztő érzéke van a színharmóniának. Igen, nekem is nagyon tetszik. Egészségére. Hello! Mit kérdez? Hiszem ágában. Tökéletes torsz. Ó, te undok, te! Nagyon velem lehet alkudni, akkor eladom neked ezt itt mellettük jutányosát, és ráfogom, hogy rólad mintázd. Drágám, azt hiszem éppen eleget ittál. Brian. Van-e? Itt a pohár, hol a pohárat játsz? Nyugi, kisfiam, nyugi. Pofa be! Ezt még nem tanítottad meg a jó modorra, ugye, Bonnie? Brian, ő Robert Powell, a szobrász. Nagyon örülök. Érdekes munka. Köszönöm. Érdekes, hogy milyen urbánus a látásmódja. Robert, mondja, hogyan vette rá ezt a svábogarat, hogy ilyen peckesen álljon? Te részeg vagy! Te meg kocsmány! Brian! Ne haragudjon, de megfognak, kérem. Ne, jól vagyok. Robert? További jó mulatást. Na, gyerünk. Ne fogd vissza magad. Legalább bocsánatot kérhettél volna. Bocsánatot? Igen. Brian, komolyan beszélnünk kell a kapcsolatunkról. A viták elsimításánál túlbecsülik a beszéd jelentőségét. A holmiaimat már délután elhoztam. Hagytam sárgaléparevet a jégszekrényben. Remélem az élesztő mellette nem veszi rossz néven. Az is szorít! Jó Istenem, Brian, sajnálom. Jaj, Brian, figyelj, baby, megbeszéltem neked néhány találkozót. Felejtsd el! Nem vagyok jó üzletember! Megpróbáltalak meggyőzni a tehetségemről, de befutcsoltam! Kérlek, nem szeretném, ha így lenne vége. Jézus, hát minden rosszul ér véget, különben nem lenne vége. Hidd el, Bonnie, reggel egy nagy megkönnyebbült sóhajjal fogsz felébredni, hogy már nem vagyok ott. És asszony, igen, egy pillanat. Parancsolj. Kösz, hogy ilyen gyorsan kész. Nincs. Elnézést. Megmondanám, mit érdemes itt tenni? Te meg mit keresel? Persze, azt hitted, hogy sose látsz többet.
Mondjuk inkább reméltem. Elnézést, kisasszony. Egy pillanat és megyek. Kérem, hétre színházjegyünk van. Nézd, biztosra veszem, hogy nem enni jöttél ide, úgyhogy hálás lennék, ha elmennél. Kisasszony! Pincér. Egy pillanat, már is megyek. Én nem megyek el. A szexi kis mosolyod ezúttal nem hat rám. Nem megyek el. Megmondtam. Szóval nem hiszel? Amíg nem hagysz bocsánatot kérni, nem. Tehát a különlegeségeidre kíváncsi uram? Én is szeretném látni. Nézze már, több mint egy. Íme a mai különlegességek. Sajttal töltött sertésborda és tejszínes csirkeragú. És hadd ajánljak egy kis ketchupot a kruklihoz. Francba. A helyetekben kétszer is meggondolnám, mit rendeljek. Egy kis aprót a tisztító számlámra. Sajnálom, csak pénteken lesz fizetés. Egy kivert kutyával se bánnál így, igaz? A kivert kutyák hűségesek. Jó, patkány vagyok, és semmi reményem sincs. De azért jogomban áll megvédeni magam. Hadd magyarázzam meg. Taxi! Gyere be. Ez itt a vízesésünk? Nem. A kép szenzációs. Igen, egész jó. Az aláírás Muni, nem Mané. Szóval... Miért találtál meg úgy lenni Jamaikában? Mivel aláztalak én meg? Brian, láttalak. Ott voltam, amikor elmentél a nővel. Olyan szemét alak vagy. A látszat azért csalt egy kicsit. Tudod, Doug kifogott egy gazdag nőt. És fogadod, hogy nem tudom utána csinálni. Egy gazdag nőt. Hát te csak azért jársz egy nővel, mert pénze van. Nem a pénz. Coughlin azt mondta, sose tudnék lefektetni egy ilyet. Lefektetni? És én ilyen keveset értem neked, hogy te beszálltál egy ostoba gyermekfogadásba? Nem, én... Figyelj, ha egy férfi megsért téged, arra felelni kell. Brian, mit gondolsz, mit éreztem, amikor láttalak elmenni azzal a nővel azok után, ami köztünk történt? Várj egy percet. Te rohantál le engem. Te voltál, aki túl hevesen akart mindent. Még hogy én rohantalak le. Nem azért, de mintha te is ott lettél volna. Én azt hittem, hogy ez komoly köztünk. Én nem csak úgy szórakoztam veled. Tudom. Ne haragudj, én... Azt hittem, egyszerűen megijedtem. De most már tudom, hogy boldogulok a dologgal. Boldogulsz vele, mi? És mi van, ha megint pánikba esel? Nem fogok. Fogadjunk, hogy pánikba tudlak ejteni. Az kizárt. Terhes vagyok. Te nyertél. Az enyém? Egyszerűen csak megkérdeztem. Nem leszek a terhedre, nem foglak zavarni, rendben? Nyugodtan elmehetsz és kereshetsz 1 milliót, ne aggódj. Én nem aggódom. Illetve igenis aggódom. Nem akarok többet beszélni erről. Jól van. Menj el! Miért? Mert én azt akarom, hogy menj el! Na, menj már! Te csak azért hívtál fel ide, hogy aztán kirúghass, ugye? Kérlek. Ne, Brian! Menj el végre! Tudom, hogy ideges vagy, de ha ezt akartad, minek szóltál egyáltalán a gyerekről?
mert tudtam, hogy így lesz a legkönnyebb megszabadulnom tőled. Jó estét, hölgyeim és uraim! Ma este a szirakúzai csapat játszik a St. John ellen. Hé, a cigarettára tettem el. Ha a kezembe adod, az más, de ha leteszed a pultra, akkor az borra való. Mi van, kölyök? Szervusz, Peti. Érő, hogy mint? Bajban vagyok. Beszélhetnék veled? De csak röviden, fiam, rengeteg a dolgom. Na, mi van? Hát szóval apa leszek. Mára ennyi, záróra. Pohárürítés, aztán azt mondjad, hogy gyerünk, nincs vita. Edi, ez rád is Mi vonatkozik. van? Ki innen, de gyorsan. Tudhatnád, hogy egy csapostól nem szokás tanácsot kérni. Mégis mit csinálják ezzel a lánnyal? Semmit. Ezt hogy érted? Nem kér egy vasat se tőled. Nem akarja elvetetni magát, téged meg nem érdekel. Hát sétálj ki a buliból. És mi van, ha mégis érdekel? Na, akkor bajban vagy, fiam. Jordan, csak beszélni akarok veled. Nem előled bujkál. Nincs itthon, hazament a szüleihez, az ő ajtójukon dörömbölj. És nem tudja véletlenül, hol laknak? A Park Avenue-n, a 67. utca sarkán. A Park Avenue? Igen, a Park Avenue-n. Nézze, vagy ideír, amikorra ígéri, vagy ebben a házban nem dolgozik többet. Elnézést. Tehát hányra ér ide? Nem akarom zavarni. Mit mondott? Hánykor jön? Hello? Elnézést, de Muniék hanyadikon laknak? Legfelül. Szabad a nevét? Brian Flanagan. Muniék várják önt? Nem hinném. Minden látogatót be kell jelenteni, Flanagan úr. Flanagan úr, fáradjon be, kérem. Szabad a kabátját, uram? Ja, kösz. Lesz szíves itt várakozni. Köszönöm. Richard Mooney vagyok. Jordan édesapja. Brian Flanagan. A lányához jöttem. De ő nincs itthon. Ez csak jön, tessék. Beszédem van magával. Üljön le, tessék. Nos, az utóbbi napokban meglehetősen sokat hallottam magáról. Nézze, nem tudom valójában mi volt maguk közt, de meg kell mondanom, elég nagy pimasságnak tartom, hogy volt képe beállítani ide azok után, amit Jordannel tett. Igen, ezt megértem. És gondolom, Jordan is nagyon ideges. De ha beszélhetnénk, én meggyőzném róla, hogy kitartok mellette. Remélem nem arra céloz, hogy feleségül veszi. Még nem tudom, hogy mi lesz velünk. Egy csomó dolgot tisztáznom kell. Egy nagy frászt, fiam. Egy nagy frászt, érti? Hát ide hallgasson. Én sokkal jobban ismerem Jordant magánál, és még sosem láttam őt ilyen szerencsétlennek, mint most. Ő nehezen igazodik el a világ dolgaiban. Most viszont csak olyan emberekre van szüksége, akikben megbízhat. Bennem igazán megbízhat. Nem akarja látni magát. Még csak beszélni sem akar magával. Legyen szíves és várjon rám itt egy pillanatig. Jó napot, Munik is azt. Jó napot!
Azt hiszem, uram, én mégiscsak inkább... Fogja ezt, Flanagan. Mi a fene ez? A magáé. $10,000. Hát csak ennyit ér a lánya? Rendben. Halljam, mennyit akar? Nem kell az Isten verte pénze. Engem nem vásárolhat meg a lánya életéből! Csak nem képzelő, hogy hagyom egy ilyen jöttmentnek tönkretenni a lányom életét. Hadd döntse el ő! Egy frász Ezt dönti bízzuk el. rá! Fogja a faszáját! Azért jöttem ide, hogy beszéljek veled. Nézze, ha nem tűnik el innen azonnal. Esküszöm, kidobatom innen. Apa, ezt majd én elintézem. Jordan, tudom, a múltkor ocsmányul viselkedtem. Nem azt mondtam, amit igazán kellett volna. De én hiszem, hogy van még egy lehetőségünk. Köztünk vége mindennek, Brian. Túl sok olyan dolog történt, ami a kapcsolatunk ellen szól. És mi van a gyerekkel? Annak a gyereknek, a gyerekünknek apa kell. De nem egy olyan, aki egy év múlva lelép. Bizony, ezzel az életmóddal miféle apa Apa! lenne? Jordan, adj még egy lehetőséget. Nem. Megérdemlek még egy második lehetőséget. Nem. Brian, honnan tudom majd, hogy őszinte vagy-e hozzám? Amikor még magadhoz is alig bírsz őszinte lenni. Őszinte? Miért te olyan őszinte voltál? Miért nem vallottad be, hogy te is csak egy gazdag nő vagy? Mert téged annyira érdekel a pénz. És féltem, hogy sosem tudom meg igazából, mit érzel irántam. Irántam. Hogy mit érzel én irántam. Látod ezt? Ez az apád elképzelés arról, hogyan szabaduljon meg tőlem. Látod? Ennyire érdekel engem a pénz. És azt, hogy hogyan érzek irántad. De sose fogod megtudni. Hát nem emszel rá! Kérem, ne tülekedjenek! Semmit sem engedhetünk be! Jobban tennék, hogyha más szóval Hova megy? Hé, Takkogli merre van? Arra? Arra! Hé, uram! Uram! Doug! Kogli! Doug! Flanagan, az illeges legjobb barátom, az egyetlen. Hagyj béké, Harry, semmi baj, semmi baj. De örülök neked, drága egyetlen barátom, ülj le, ülj le. Nem tudom, de mintha rengeteg barátod lennék ma is. A proktológusok áll. Mi? Faltól falig csak segfélyek. De örülök, hogy újra látom. Igen. Azért jöttem, hogy eleget tegyek a fogadásom. Brian! Carrie! Hát te meg hogy kerülsz ide? Egy állást akarok kikuncsorogni magamnak. Jó lenne végre egy menő mixer a bárpult mögött. Bújjunk el valóban, ahol ezt értékelni tudjuk. Gyere! Csak rajta, gyerekek, menjetek be ti is. Mit kerestek ide ki? Futás befelé és költsétek a pénzeteket. Mi lesz így az életszínvonalammal? Szia, Doug, hogy vagy? Remekül. Hát te? Ő szép is. Hé, ne sporoljatok, lányok. Mit szólsz az evezős csónakon? Baccarati kristály. Louis XIII, voilà. Ne hagyjuk lélegzeni. Édestova 50 éven nem vett levegőt. Már kimúlt, úgyhogy egyszerűen csak igyuk meg. Egészség és barátság. Élet és szerelem. Douglas Coughlin. A te hajód kétség kívül révbe ért. Az én hajóm
Az én hajóm éppen süllyedőben van, és én is elsüllyedek vele. Az hogy lehet? Ez az egész csak látszott. A béka segge alatt vagyok, és nincs egy árva buznyákom se. Heti 100 lepedő szánalomra méltó. Talán mégiscsak el kellett volna olvasnom az egyik szent könyvedet. Én csak annyit értek a bárokhoz, hogy hogyan kell viszkit tölteni és zöldségeket beszélni. Fogalmam sem volt. A biztosításról, a forgalmi adóról, az építési engedélyről, a munkabérekről, az energiaárakról, a könyvelésről, a szennyesről. Az, aki csak tehette, kizsebelt öregen. Keresel annyit, hogy mindezt fedezni tud. Ha maradtam volna annál, amihez értek, ami lényegében semmi. Ehelyett az összes készpénzt árukba fektettem. Közben elvertem az egész összeget. Fedezet nélkül. Venni, lefedezni, venni, lefedezni. Gyorsan akartam meggazdagodni. Már láttam a főcímeket. Douglas Coughlin. Bármixerből többszörös milliómos. Hé, te fogd vissza magad. Nyugi. A szerencsének furcsa az eszed megállt, de még egy pohár konyak biztos nem árt. Dág, oda nem vagy? Ő mindenről semmit sem tud. Ő hiszi, hogy én egy kurva nagy hős vagyok. Értem. Hercegnőm, szépsége. Drágám, már megint? Haza akarok menni. Gyere ide. Egy köszöntőt, Flanagan. Az első és utolsó embernek, aki valaha is számított nekem. A feleségem. Jaj, Dág. Dág, ébredj fel. Haza szeretnék menni. Tudod, hogy te vagy az egyetlen a világon, akit Dág becsül? Jó csapat voltunk valaha. Kísérj fel a lakásba. Utálok oda egyedül felmenni. Inkább megnézném Dagot. Kérlek. Dágról akarok beszélni. A gondjairól. Dag szerint fantasztikus vagy a nőkkel. Egy született nőcsápász. Tényleg ezt mondja? Mi a titkos fegyvered? Hát, hogy azt kapod, amit látsz. Ne! Ezt most miért csináltad? Nem bírom megtenni. A legjobb barátom feleségével. Ugyanazzal a férfival kellene élnem éjjel és nappal is, mindörökre, és ne legyen más férfi az életemben. Igen, ezt hívják házasságnak. Te is ugyanúgy akartad, mint én. Ezért jöttél fel. De most nem tudod megtenni, igaz? Mert félsz. Nem tudom, mi az Isten keresek. Egyszerűen
csak félsz! Hey, Doug! Doug! Segítség! Segítség! Segítség valaki! Doug! Doug! Segítség! Hát, ön talált rá? Látom, hogy feldúlt az eset. Mégis megkérném, mondja el, mi történt itt az este. Drága testvérünk, Douglas Conklin, ön kezével vetett véget életének, de nyújtson számunkra a vigasz az a tudat, hogy immáron feloldozás kezdődne jól. Brian, Doug ezt neked hagyta. Kerry. Drága Brian, ha egy hozzám hasonló alak benéz a tükörbe, akkor az vagy vigyorog, vagy már megcsapta a halálszele. És nekem már hosszú idő óta nem volt min vigyorognom. Ez talán nem a legtetszetősebb módja a távozásnak, de azt tudom, hogy mikor telik be a pohár. Igazából csak egyetlen dolog fog hiányozni, a beszélgetéseink. De legalább enyém az utolsó szó, még ha levélben kell is elküldenem. Coughlin törvénye. A halottat el kell temetni, mert büdös lesz tőle a levegő. Ami a többi Coughlin törvényt illeti, felejtsd el őket. Az a pasas mindig is lökött volt. Azt hiszem, erre már magadtól is rájöttél. Elnézést, Muniékhoz megyek, Brian. Nagyon jól tudom, hogy ki maga, és megtiltották, hogy beengedjem az épületbe. Ha volna szíves, felszólal. Tűnjön el! Nézze, én csak Jordannel szeretnék beszélni, nincs szándékom bajt keverni, én csak... Írjon neki egy levelet! Adja le a kezét! Kifelé! Kifelé! Hé! Hé! Hol van Jordan? Hol van Jordan? Oda be. Erre? Igen. De nem mer be oda, nyissa ki az ajtót! Nyissa ki az ajtót! Jordan! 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 Des! Jordan, beszélnem kell veled. Mi van veled? Mi az? Kérlek, annyi minden történt, nem is tudom, hol kezdjem. Doug meghalt. Micsoda? Öngyilkos lett. De miért? A legjobb barátom volt, és túl büszke ahhoz, hogy hagyja, hogy segítsek, és túl büszke ahhoz, hogy kimutassa, mit érez, még késő nem lett. Én nem akarom ugyanezt a hibát elkövetni. Egyszerűen félrelökött és berúgtott mellett. Nem, megmondtam, hogy tartsák távol ezt a huligánt a házamtól. Sajnálom, elrohant mellettem, uram. Jordan, oda menj vagy? Tettem félre pénzt. A nagybátyám is megígérte, hogy ad kölcsön. Kemény munkával tudom, hogy biztosan fogom vinni valamire. Brian, tudom, hogy így lesz. Tudom, hogy így lesz, de hidd el, hogy ez igazán nem Nem, Jordan, hallgass meg, hallgass meg!
Már a liftben volt, Ide mikor a észre kulcsot! kaptam. Szeretlek, feleségül akarlak venni. Szeretlek attól a perctől fogva, hogy megláttalak, Jordan! Kérlek, gyere velem! Felegen! Takarodjon a fenébe a házamból! Jordan, térj észre! Nem látod, miért jött vissza? Egyetlen dolog hajtotta ide, a pénz! Ez nem igaz, nekem semmi sem kell magától! Nem is fog kapni semmit, egy árva penit sem! Ez egy senki! Ez nem igaz, Jordan, kérlek, gyere velem! Dobják ki innen, kérem! Gyerünk ki, ebből semmi köze hozzá, kérlek! Dobják ki innen ezt a senki házit, kifelé! Jól van, nyugi! Jól van, Jordan! Ha most kisétálsz ebből a házból, jól van, ne támadj azzal, hogy visszajön! Apa, én nem szeretem őt, és elmegyek Nem vele. mész sehova! Jordan! Eresz! Jordan! Állítsa meg! Állapotos! Magas seggfej! Nem kellett volna így történnie. Magadra maradtál. Egyedül erre vágytam. Emelem poharam a mennyasszonyra és az unokaöcsémre. Sok boldogságot! Hazudtál nekem, mikor szeretsz engem. Már is hallgatok, baby. Teljesen őrültek vagyunk mind a ketten. Igen? Lehet, hogy 3 héten belül el is akarsz válni tőlem. Valószínűleg. De te akarsz majd elválni tőlem, ha majd ronda és kövér leszek. Azért ne legyél túl kövér. Igenis, hogy rettentően kövér leszek, te pedig imádni fogsz. Rendben egy verseny, rendben. Oké, egy vers. Jól van, egy vers. A versnek az a címe, hogy Flanagan üzenete születendő gyermekéhez. Nos, ha Jordan egy szép írfiút hoz majd a világra, a bárpult mögött ő lép, ő szatja nyomába. Egy üzlet, amely hatalmas hasznot hoz majd neki. Úgy legyen! Úgy lesz. És a külvárosi körzetekben több új is követi. Egy dinasztia! Egy dinasztia lesz belőle! De ha a gyermekáldás lánynak sikeredik, akkor bíz. Benne leszünk a szarban nyakig. De azt már most megígérhetem, arám, hogy hozzám hasonlóhoz őt sose adom ám. Legyen bár a gyermekünk a lányok legrosszabbja, vagy a fiúk legnagyobb vadóca. Én esküszöm neked, hogy jó apjuk leszek. És pánikba, ígérem, többé sosem esek. Fogadjunk, hogy mégis pánikba ejtlek. Az lehetetlen. Ezennel közlöm veled, hogy ikreid lesznek. Ikrek? Ikrek? Ikrek! Ma este mindenki a vendégem! A bár ezennel nyitva áll! Like I never been in love, love, love. Here I go again. Heartache stays slow. You ain't got far to go. If you chance to, let me a pleasure.
I guess you know. Oh, I love you so. I guess you know. Took a bus, took a plane, took a railroad train just to get on back. To find that the little girl I love is standing in the back. We love, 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 right there in the back. We love, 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 on the railroad track. Heartaches, take it slow, you ain't got far to go. If you travel soon, might be a pleasure cruise. Oh, I love you so, I guess you know. Oh, I love you so, I guess you know. Oh, I love you so, I guess you know. I guess you know. Yes, I guess you know.